Számítógép. E-mail. Winchester. Laptop. Telefon. Chat. Monitor. Internet. Amikor megkaptam életem első okostelefonját, akkor hát nem igazán örültem neki, óckodtam tőle, nem akartam használni, nem szerettem, én ezt nem tudom, nem is akarom megtanulni. Hát eltelt 2-3 hét, és nem is tudok megválni tőle. Tehát nagyon fontos a munkámhoz. 6-os általános iskolás voltam, amikor az osztályban 2 fiúnak volt Commodore 64 típusú számítógépe, és az osztályban talán másik 2 srácnak, köztük nekem is, videólejátszójuk. És ez volt a csere alap, hogy ők átjöttek hozzánk filmet nézni, és ahány perces volt a film, én annyit játszhattam a Commodore 64-en egy másik alkalommal. Amikor apukámnak ugye meglett az első mobiltelefonja, akkor ültünk a kocsiba, berakta így a műszerfalhoz, berögzítette, és ezt csak mondta, hogy na figyelj. És ki volt hangosítva az egész. Ott ültünk a kocsiba, mentünk nem tudom hol, és azt hallottam, hogy a mamámmal beszélek, és ez fantasztikus volt számomra. 2005-ben 4 fal között egy 100 számítógéppel nekiültem, és elkezdtem írni. Ebből indult az a tündérmese, aminek köszönhetően mára a szenvedélyem, a gasztronómia vált a hivatásommá. Többek között azért imádom ezt a munkát, mert tényleg nem helyhez kötött, hiszen egy számítógéppel és egy telefonnal gyakorlatilag a világ bármely pontjáról el tudom végezni, akár egy kávézóból, legyen az éppen Debrecenben, Budapesten vagy mondjuk New Yorkban. A jövő múltja. A múlt jövője. A múlt jelene. A jelen jövője.